Sziasztok, Hodicskai Gergely vagyok, a Userim fejlesztési vezetője. Már több mint 8 éve csatlakoztam a céghez, és rengeteg szerepkörben dolgoztam már. Elején voltam fejlesztési vezető a webes területen, utána backend rendszerekkel foglalkoztam. Mostanában kódolni már nem kódolok, általában high-level szinten foglalkozom a cég technológiai irányaival, céges kultúra témakörével, plusz sokat agyalok azon, hogy hogyan tudnánk folyamatosan fejlődni abban, hogy amilyen módon dolgozunk. Minden cég életében felmerülő kérdés az, hogy hogyan tudom a kollégáimat motiválni. Ez egy nagyon fontos terület, mindenki szeretné a legtöbbet kihozni a munkatársaiból. Itt szerintem nagyon fontos, hogy persze vannak olyan külső motivátorok, amiknek a megléte fontos, tehát kell rendelkezni valakinek alapvető mennyiségű fizetéssel, de amik igazán számítanak, azok a belső motivátorok. És ebben a témában igazából három nagyon fontos terület van. Ebből az egyik az autonómia. Fontos, hogy hagyjuk az embereket szabadon gondolkodni, cselekedni, tudjanak döntéseket hozni. Fontos az, hogy tudjanak fejlődni. A kreatív területen nagyon megvan az emberekben ez az igény, hogy folyamatosan új dolgokat tudjanak kipróbálni, és érezzék azt, hogy egyre inkább mesterei a szakmájuknak. A harmadik fontos terület pedig az, hogy legyen előttük egy olyan cél, aminek úgy érzik, hogy a részesei valamilyen formában hozzá tudnak ahhoz tenni, hogy bizonyos ügyfeleknek jobb legyen, akár a világot egy kicsit jobb helyé tenni. És ami még ezzel kapcsolatban egy nagyon fontos eszköz, amiről ritkán esik szó, az az, hogy gyakori feedbacket adjunk a munkatársaiknak, mert ezáltal tudnak folyamatosan egyre jobbak és jobbak lenni. Az autonómia azért is fontos, mert ugye manapság ugye nem robotokra van szükségünk, hanem olyan emberekre, akik nagyon könnyen tudnak új problémákat megoldani, nagyon könnyen tudnak adaptálódni, és ehhez szükséges nekik egy teret létrehoznunk. És fontos az, hogy ne feladatokat adjunk oda nekik, hanem problémákat, amiket ők szabadon meg tudnak oldani. A fejlődés olyan szempontból is érdekes, hogy minden cég számára iszonyúan fontos az, hogy folyamatosan tudjon innoválni. Ugye ma, ha már nem innoválunk, az nem azt jelenti, hogy szinten maradunk, hanem folyamatosan visszacsúszunk, és a többiek elmennek mellettünk. És az innovációnak nem olyan a természete, hogy azt mondom, hogy na, ma 4-től 5-ig innoválunk, hanem ez is egy olyan terület, ahol folyamatosan kell kísérletezni, kipróbálni új dolgokat, és ebből van, ami beválik, van, ami nem, és hogyha ez folyamatosan része a céges kultúrának, akkor ez egy innovatív cég lesz. A cél pedig nagyon fontos olyan szempontból, hogy ennek az előbbi két említett területnek tud egyfajta kontextust adni. Ha az emberek nincsenek tisztában azzal, hogy mi ez a cél, ami irányába haladniuk kell, akkor lehet össze-vissza innoválni, lehet össze-vissza megtanulni új dolgokat, de az egész kevésbé lesz hatékony. Plusz ennek van egy olyan érzete is, hogy ha azt érzem, hogy valaminek a részese vagyok, akkor az nagyon erősen tud motiválni, és lényegesen több energiát tudok beletenni. Régebben nálunk volt egy olyan időszak, amikor kicsit azt éreztük, hogy tényleg sok millió embernek fejlesztünk, nagyon jó dolgokat építünk, de mégis volt egy nagyon pici apátia mondjuk a fejlesztők között, és itt jött elő az, hogy elkezdtünk nagyon figyelni arra, hogy az előbb említett faktorokat megadjuk, bárki mehet konferenciára, részt vehet open source projektekben, vannak céges előadások, bátorítunk mindenkit arra, hogy kipróbáljon új programozási nyelveket, új eszközöket, és ez érezhetően rengeteget adott hozzá ahhoz a kultúrához, amilyen most nálunk a céges kultúra. Napi szinten vannak nagyon érdekes párbeszédek, egyre inkább és egyre gyorsabban vagyunk képesek új dolgokat kipróbálni, adaptálódni új kihívásokhoz. Plusz ez abban is megmutatkozott, hogy az elmúlt időszakban körülbelül 5-10 szabadalmunk is van már. Ez egy érdekes kérdés, hogy mindenkihez ugyanúgy kell viszonyulnunk olyan szempontból, ugye van, aki még inkább kezdő, viszont van, aki meg már expert. És erre van egy nagyon érdekes modell, ezt egy ilyen Dreyfus modellnek hívják, ami leírja, hogy leír 5 féle szintet abból a szempontból, hogy hogyan válik valaki experté. És ebben a modellben
azt is megtanulhatjuk, hogy másképp kell kommunikálni mondjuk egy kezdővel. Egy kezdőnek nagyon fontos, hogy konkrét szabályokat kapjon, konkrét utasításokat kapjon, mert ő még nem képes arra, hogy saját magától kitapogassa, hogy milyen irányokba lehet menni. Valaki már, aki félúton van ebben, őt már szabadabban kell hagyni, neki másokkal inkább csak felvetéseket kell adni, és hagyni kell, hogy ő saját maga megtalálja az útját. És ha valaki expert szinten van, őt pedig már tényleg hagyni kell, hogy saját maga tudjon kísérletezni. Ő már mindent tud ahhoz, hogy jó megoldásokat tudjon találni. Neki tényleg csak high-level célokat kell adnunk, és el kell állni az útjából, és hagyni, hogy haladjon. Motiváció témakörében nagyjából a megkerülhetetlen könyv az Daniel Pinknek a Drive című könyve. Ez megjelent magyarul is Motiváció 3.0 néven. Egy gyönyörű könyv, nagyon olvasmányos, nagyon könnyű haladni vele. Tényleg egy olyan könyv, amit hogyha valaki egy szombat délelőtt elkezd olvasni, akkor délutánra végez is vele, és rengeteget lehet belőle tanulni. És ami még jó benne, hogy nem csak általában beszél a dolgokról, hanem a könyv végén van egy olyan fejezet, ami nagyon gyakorlatias és konkrét céges helyzetekre próbál megoldásokat nyújtani.